Sziasztok! Nektek volt már, hogy fordítanatok kellett egy iratot az AI segítségével, de esetleg pontatlan választ kaptatok? Vagy nem voltok teljesen elégedettek az eredménnyel? Ennek is megvan a maga trükkje, és akkor nézzük ezt most meg, hogy hogyan érdemes jogi iratokat szabatosan és pontosan fordítani az AI-jal. A fordítás alapját egy titoktartási megállapodás fogja adni. Felmentem a UK kormánynak a honlapjára, az Egyesült Királyság honlapjára, mert itt vannak ilyen jogi dokumentum minták, mint például Mutual Non-Disclosure Agreement. Na, és ezt fogjuk most letölteni, és ezt fogjuk lefordítatni az AI-jal. De megnézzük, hogy ez egy egész egyszerű és rövid titoktartási megállapodás, ami joghatás kiváltásra alkalmas az angol száz jog szerint. Na, és akkor nézzük meg a promptot. Erre van egy prompt sablonom, amit nagyon szívesen megosztok veletek. Itt kommentben a videónál majd megtalálhatjátok a linkjét. Az első az a szerep meghatározása. Ugye itt nem egy általános tolmácsként kell viselkedni az AI-nak, hanem pontosan az adott jogterületet ismerő jogászként, jogi szaktolmásként, és itt is van egy szakterületed, a magyar és angol, amerikai jogrendszerek összehasonlító joga és a társaságjog. Tehát itt meg kell adni, milyen szakterületre utalunk neki. És akkor itt van a feladata, fordítsd le a következő, és akkor mondjuk meg a dokumentum típusát, mert akkor az AI, ugye, aki több milliárd dokumentumon lett kiképezve, pontosan el tudja venni az képzési adatárából, hogy is néznek ki a különböző titoktartási megállapodások, és nem kell kitalálni, tehát irányítjuk. Az AI-t mikromenedzselni kell, hogy igazán a várt eredményt kapjuk meg tőle. És akkor itt van az instrukciók és a stílus, hogy tényleg finom hangoljuk a jogi fordításra az AI-nek a munkáját. A pontosság, a fordításnak jogilag tűpontosnak kell lennie. Használj hivatalos bevett jogi terminológiát, amely megállja a helyét egy például magyar bíróság vagy hatóság előtt. Jogrendszeri különbségek, tehát hogyha az adott forrásnyelv, mondjuk angol, jogi fogalomnak nincs pontos megfelelő, például az indemnity a magyar jogban, akkor ugye használod a legközelebbi funkcionális ekvivalenst, ezzel pedig csökkentjük a halucináció veszélyét, mert ugye ő az indemnity-re betehetne valamit a kártalanítással kapcsolatban, csak ugye nem úgy használják a magyarokban, ahogy az angoloknál, és ez már egy halucinációs jogi pontatlanságot eredményez. A formátumnál pedig megkérjük, hogy őrizze meg az eredeti dokumentum struktúrális formázását, a bekezdések számozását és a definiált fogalmak nagybetűs írásmódját. A terminológiai szótár, ez egy érdekes funkció, és ez azért jó, mert hogyha vannak nekünk bevált kifejezéseink, vagy amiről tudjuk, hogy az AI általában ezt mindig rosszul fordítja, akkor megmondhatjuk neki, hogy mindig ezt kövesse. És például mondhatjuk azt neki, hogy legyen az, hogy az eredeti szó, tehát hogy szerepel benne, nézzük meg. Non-disclosure agreement, az legyen mondjuk titkolózási megállapodás, hogy megnézzük, hogy tényleg ezt követi, ahogy őt kértük. A többi az nem kell. És akkor fordítandó szöveg, mondjuk azt, hogy lásd csatolva. És akkor kitöltjük még a szakterületed, ez pont jó, tehát a magyar és angol jogrendszereknek az összehasonlító joga. Fordítsd le a következő titoktartási megállapodást, és akkor angolról magyarra. És akkor az a kettős kereszt, ez azért van, most csillag, mert ugye ez már a Markdown nyelv, erről egyébként a kurzusaimban beszélek, és majd egy másik videóban ki is fejtem, hogy miért fontos így formázni az AI-nak a szöveget. A lényeg az, hogy a Markdown nyelvben, ha elől meg hátul is az adott kifejezés, illetve szövegrész körül kettő csillag van, akkor így értelmezi a modell, hogy ez vastagon szedett kiemelt rész. Na nézzük, fordításnak jelenleg tűpontosnak kell lennie, igen, megállja a helyét a magyar bíróság előtt, és akkor hogyha egy angol jogi fogalomnak nincs pontos megfelelője a magyar jogban, használ a legközelebbi funkcionális ekvivalenst. Szuper, és szerintem nem is maradt több kapcsolódás rész, ezért most
elindítjuk neki a promptot. Azért Gemini-t használok, mert több videóban is mutattam már nektek. ChatGPT-s demonstrációt, Cloud-os demonstrációt, és csak szeretném mutatni, hogy ezek a prompt technikák, ezek modelltől függetlenül ugyanolyan jól működnek. De egyébként ugye a Google fejleszti a Google Translate-et, tehát hogy reméljük, hogy emiatt a Gemini esetleg kicsit jobban teljesít, mint a többi modell. Na nézzük, bemásolom neki a promptot, és húzzuk be neki a szerződést. Amiben segíthetjük a munkánkat, a Gemini-ban van egy tök jó funkció, a Canvas, ami behozza a dokumentum szerkesztő felületet, és hogyha ezt bekapcsoljuk, akkor ugye már eleve formázott dokumentumot fogunk kapni, amit exportálhatunk aztán később Word file-ba, vagy bármi más formátumban. Indítsuk el a promptot, és ahogy említettem, ezt többször is mindig a legjobb modellre kapcsoljuk, mint nekem is például most a Pro modell van bekapcsolva, tehát ez ilyenkor sokkal jobban vizsgálja az összefüggéseket, és többet gondolkozik a modell, tehát jogászként, jogi munkához a Pro, illetve a Thinking, meg a bonyolultabb modellek alkalmazása az kötelező. Na és már kész is van, behozza nekünk a Canvas-t, és látjátok, egyben mondja, hogy kölcsönös titkolózási megállapodás, Mutual Non-Disclosure Agreement, tök jó, mert követte a mi instrukcióinkat a terminológiára vonatkozóan, és akkor itt van gyakorlatilag az egész szerződés lefordítva. Ez nyilván egy nagyon egyszerű és banális példa, de próbáljátok ki ti is a promptot a saját dokumentumitokon, és nézzétek meg, hogy hogyan működik, és mennyire jól tartja magát az AI-hoz, amit kértek tőle. És ugye itt a Create-nél pedig lehet különböző tartalmakat készíteni, és ami egyébként kicsit becsapós a Gemini-nál, hogyha dokumentumot szeretnénk, akkor nem a dokumentumban kell az, hogy create a new document, hanem a share és exportnál kell, hogy export to docs. És akkor itt, hogyha megkérjük, akkor egy kicsit gondolkozik, és egyből be is tölti a Google dokumentumot, ahol szerkeszthetjük kedvünkre a formázott titoktartási megállapodásunkat. Köszönöm a figyelmeteket!